Szevasztok! Rikári vlog, körbetekintőzni fogunk, a kassai pályaudvart fogjuk körbenézni. Itt mögöttem egy búvár mozdony, előttem meg majd mindjárt látjátok a budapesti vonat, amelyikkel nem utazom el. Kollégákkal voltam itt, ők a délelőtti vonattal hazamennek, én viszont rátolok még egy napot, és majd csak este fogok haza közlekedni. De hát nem is az az érdekes, hogy én hogy közlekedem, hanem maga az állomás az érdekes. Itt az 1A vágánynál vagyunk, van két ilyen csonkavágány az állomás végében, Miskolc Budapest felé, és itt áll egy búvár nevezetű, becenevű mozdony. Ez ugye szlovák vagy csehszlovák dízelmozdony, és azért nevezik búvárnak, mert ilyen előreugró vezetőállás ablaka van, és olyan, mintha búvár szemüveget viselne a mozdony. Nagyon jó pofát, vasútbarátok szokták szeretni. Arra üzemi terület van, arra nem megyünk. Egyébként mellettünk van az autóbusz pályaudvar is, és folyamatosan beszél a hangos bemondó, pedig nem is olyan sok vonat indul most, de ezt a budapesti vonatot, ami itt áll hát utasforgalmi szempontból 1A vágányon, ezt már vagy 5-ször bevonta, amióta itt vagyok, amíg rákészültem erre a körbetekintőre. Egyébként egy ilyen villanymozdony viszi, 362-es sorozat, ez viszi Miskolcig, és ott ugye egyesítik a Zemplén Intercity-vel, ez a Hernád Intercity vagy Eurocity, azt nem tudom. Egyébként úgy korban és tudásban kb. Olyan, mint a Gigant, de ez azt hiszem csak 4 tengelyes, ha jól látom. Azt mondja, hogy 1-2, igen. És itt a buszállomás, nézzünk rá arra is, de majd mindjárt itt körbe fogunk tekinteni. 2 darab másodosztályú és egy első osztályú kocsiból áll a szerelvény. Ugye Miskolcon egyesítik a következővel, egyébként 10 óra 1-kor indul, most 9:59-et mutat itt az állomási óra, de bemondtak 5 perc késést. Gondolom valamilyen csatlakozásra várás lehet, mert tegnap is, amikor Poprádra utaztunk, akkor is volt egy 10-15 perc késés helyből induló vonaton. Úgyhogy gondolom, hogy valamilyen irányból valamilyen csatlakozást vár meg, mert hát ugye ott a személyzet, ott a gép, minden megvan, de nem indul a vonat. Egyébként érdekes a vágányok számozása, ugye Szlovákiában és Csehországban is külön számozzák a peronokat és külön a vágányokat, és ha megnézitek, ez az 1A vágány, de itt 15-ös van írva, tehát van egy üzemi számozás, és van egy utasforgalmi számozása a vágányoknak. Itt az állomás előtti tér, buszokkal, villamosokkal, taxikkal és mindennel. Ide-oda fogunk majd kimenni, és ott is körbe fogunk tekinteni. És igen, oda is ki fogunk menni, és körbe fogunk tekinteni. Nem állok meg a hangos bemondó alatt, mert nem lehet úgy beszélni. Tehát ugye 15-ös vágány ez vasútforgalmilag, utasforgalmilag meg az 1A. Egyébként átépítés alatt áll ez az állomás. Érdekes módon vannak számozva a vágányok, látjátok, az első vágány a 11-es, ott a Kosice felirat, ott jó fönt, és elnézünk kicsit erre is. Ha megnézitek, ez 13-as vágány, és ott 15-ös. Ja, akkor a peron az 1A, nem a vágány. Nástu Pistje 1A. És 15 és 13-as vágány. Akkor hülyeséget beszéltem. Ugye a Nástu Pistú a peron, a kolej meg a vágány. Itt tele lett vonatokkal a pályaudvar. Érdekes, hogy mindenütt galambszar van, tehát itt ezeket a galambmentesítő tüskéket nem nagyon használják. És jó nagy a szélzaj, pedig jó időt mondott mára, de csöpörög az eső, és
Itt egyébként szaladtak az utasok az átszállásra, nem tudták, hogy megvárja őket a vonat. Jó lenne kinézni a vonatok túloldalára is, egyébként átépítés alatt áll az állomás, bizonyos peronok le vannak zárva. Az a poprádi videómban is látszódni fog, akkor valamelyik hátsó vágányról ment a vonat. Hát elmegyünk a Platform 1A, Track 15. Úgyhogy én mondtam rosszul a vágányszámozást, de tegnap Poprádon is elég furán voltak számozva a vágányok. Mintha osztott vágány szerint lettek volna számozva, és akkor nem úgy, mint nálunk, hogy bal-jobb, meg AB, hanem egy vágánynak két száma is volt, ha jól láttam. Ott épp húznak ki egy szerelvényt, és hát ha el tudunk nézni itt az állomás másik oldalára is. Egy kis szlovák vasúti hangulatot mutatok nektek. Hát igen, itt, hogyha eljöttünk, akkor látszik, hogy ott megy egy ilyen tolatógép. Volt ilyen modellben, de nem biztos, hogy ilyen színben. És itt a harmadik peron az épp átépítés alatt áll. És akkor mi pedig most elhagyjuk az állomást, mert annyira ezek a peronok nem érdekesek, és körbe tekintünk kint. Persze itt vigyázni kell, hogy ne a galamszarba lépkedjek, de hát ez van. Az állomás épület egyébként elég szépen fel van újítva, úgyhogy mindenféle kereskedelmi létesítmények vannak benne. Úgyhogy nézzünk be oda is egy pillanatra, és akkor körbe nézünk, körbe tekintünk az állomás előtti téren is. Ezt most próbálom egy snitből felvenni, ezt a videót. Két aluljáró van, de pillanatnyilag a hátsó peronhoz csak ezen lehet átmenni. És akkor megérkezünk itt a vasútállomás létesítményre. Van csomagmegőrző és működik is. Ilyen a néninek kell odaadni, és akkor ad jegyet, nem ilyen automatás. De egyébként sok pályaudvaron volt automatás csomagmegőrző is. És akkor nézzétek meg, ilyen mindenféle üzletek, gyógyszertár, és tulajdonképpen úgy néz ki a vasútállomás, mintha egy pláza lenne. Két emeleten mindenféle üzletek találhatók, fönt még bulihelyek is vannak, kocsmák, de oda most nem megyünk. Itt az indulási tábla, nem, az az érkező. Ezek az érkező vonatok, az indulás, az a másik oldalon van kitéve. Akkor haladjunk itt a másik kijárat felé. Nézzétek meg, hogy amit nálunk még most vezetnek be, ez itt már régóta van, ez a üveg visszaváltás, ugye a PET palackot meg a aludobozt vissza lehet váltani, és van egy ilyen automata az állomáson is. Nálunk szerintem már nem divat, de kint vannak ezek a lapozható menetrendi táblák, meg lehet nézni, hogy mikor, hova megy a vonat. És itt pedig a manuális indulási tábla. Az utascentrum, ott lehet jegyet venni, de hát ugye lehet online is. És itt van az indulási tábla. A budapesti vonat még ki van írva, 5 perc késéssel, hát körülbelül most fog elindulni. Ugye a csatlakozásra várás miatt késett a vonat. Még Lidli is van az állomáson, és egész hosszú a nyitvatartása. Este 10-ig nyitva volt. Úgyhogy tulajdonképpen ilyen kereskedelmi központ is van itt a pályaudvaron. Most előbb sokan jöttek, de most szépen kimegyünk, és megnézzük az állomás előtti teret is. Ott is körbe tekintünk.
Most nem lesz többre, oda nézzetek, Zsoltnak megmutatom, hogy mennyiféle tüskét lehet itt kapni. De én most nem veszek. Tegnap azért megisztunk egy üveg borovicskát a kollégákkal. Egy kicsit fölbasztam az agyamat, iPhone agyfasz volt, majd meglátjuk, hogy mi lesz neki a fejleménye. Valószínűleg el fogom vinni szervizbe és megnézetem. Szerintem az akkumulátorral lesz probléma, mert töltésnél jöttek elő a hibák és hiányosságok. Hát most viszonylag üres a villamos pályaudvar, két vágányos ugrokban, és hát ezek a nem tudom milyen típusú villamosok járnak főként, még van néhány Tátra is egyébként, de azt hiszem, hogy villamosos videót már láthattatok nálam, bár nem tudom, hogy sorrendben mikor fog melyik videó kimenni. Ezek a kis kétrészes csuklósok, ugye a közepe alacsony padlós, a végei pedig magas padlósok, ezek járnak itt. Egyébként van trollibusz is, de az nem közlekedik. Két vonal volt, ami csak az utolsó pár megállóban tér el egymásról, egy ilyen várost átszelő vonalak voltak, 71-es és 72-es, de autóbusz közlekedik mind a kettőn. Hát állítólag leromlott állapotba kerültek a kocsik, és nem tudtak újat beszerezni, és ezért, vagy nem érte meg, és ezért inkább 2015 óta buszokkal pótolják a trollibuszokat. Villamos vonalból pedig 80, 1-től 7-ig és a 9-es, plusz vannak a vasgyári vonalak, de erről volt vagy lesz videóm, úgyhogy nézzétek meg majd azt. Egyébként ilyen jópofa színűek a villamosok és a buszok, ez a kék, sárga, fehér. Itt épp egy Solaris kocsi érkezik, ismerhetjük ezt a típust. Nálunk ugye trollibuszok vannak ebből a típusból, és itt autóbuszként közlekednek. Ha jól vettem észre, akkor ezek dízelbuszok egyébként. Hát igen, most vasárnapi nap veszem föl ezt a videót, és ilyenkor eléggé ki van ürülve a végállomás, és ritkábban járnak a járatok. Hétköznap azért, sőt még szombaton is azért sokkal nagyobb élet volt itt, ezen a téren. Egyébként majd mindjárt mutatok még valamit. Ott van Kassa címere, nézzük meg azt is. Valaki megszólt, hogy túl sok a körbetekintőbe, azt hiszem a vasútállomásosba, hogy parkot is, meg ilyeneket is megnéztük. Busz. Hát igen, ez dízelbusz. Solaris dízelbusz. És akkor itt van Kassának a címere. Azt nézem, hogy ott van a megállóban vonalhálózati térkép, de azt most nem tudom megmutatni, mert ott állnak az emberek. Viszont más érdekességet megmutatok, ugyanis érkezik az autóbusz, és akkor ha már itt vagyunk, akkor egy kicsit arra is tekintsünk rá. Az az érdekes, hogy egyrészt hurok, kétvágányos hurok, és ugye sok helyen divat az, hogy a hurok végállomásokon ugye van egy visszafordító is, tehát félre is lehet állítani, meg le is lehet kerültetni kocsikat, ha megnézitek, akkor ugye visszafele is van egy vágány, és ami érdekes, hogy kiágazik ott két váltóval egy vonal, és vége van a vágánynak, és másútt is láttam már ilyet. Kitérőbe jön majd mindjárt a villamos, most éppen érkezik is egy szerelvény, egy kocsi, és az a vágány az úgy kiágazik, és ott vége van, és másútt is láttam ilyet a városban. Nem tudom, hogy ennek mi a célzata, lehet, hogy hálózatot szerettek volna bővíteni, vagy más kialakítási új végállomást csinálni, és a váltót már kiépítették hozzá, nem tudom. Minden esetre itt érkezik a villamos. Milyen ástú pistje, ne szálljanak be.
érkezik egy busz is, és akkor meg is mutatom nektek, hogy nézzétek meg, hogy hány ajtaja van a busznak. Elől van 3, és mögötte meg 2 5 ajtós csuklósok, és 5 ajtós csuklósok, és 4 ajtós szólók is közlekednek itt Kassán. Ugye nálunk most elmentünk egy kicsit az ajtóhiányos állapot felé, míg itt divat az igazi városi busz a sok ajtóval. Itt a szólót is, ha megnézzük, itt áll benn 2 szóló, ezek is, ha megnézitek, akkor 4 ajtós kocsik. Hát ezeken aztán gyors az utascsere. És akkor nézzük meg szemből is az állomást. Ott egy, gondolom, irodaépület, és hát a homlokzata az állomásnak az így néz ki. Ugye ki van írva, hogy Košice, és a szlovák vasútnak az emblémája mellette, az most így a borús időben nem biztos, hogy annyira látszik. Mindenféle parkolók és taxiállomások, és itt az autóbuszom Stanice, vagyis az autóbusz állomás. Mindenféle távolsági járatok indulnak innen, és akkor szerintem én itt fogom befejezni a történetet. Oda nézzetek, még kint vannak a választási plakátok. Szerintem én itt fogom ebbe a parkban az autóbuszállomás mellett befejezni a történetet. Itt vannak valamiféle szobrok is, és akkor egy pillantást vetünk az autóbuszokra is. Ugye ott vannak fönn a vágányok, a 15-ös meg a 13-as, a 2 csonka vágány, és mondják a vasútbarát ismerőseim, hogy jaj, hát pantográf vonatot vegyek föl, de hát nem láttam pantográf vonatot, ugye a szlovák villany motorvonatot, körülbelül hát talán korábbi, mint a mi hernyónk. Cseszkóba jobban divat volt a motorvonatozás, mint nálunk. Ritje, Krasnej, di Home. Kicsit így megvan azért ez az emlékmű. Kicsit meg van rongálódva sajnos ez az emlékmű. Hát általában azt tapasztaltuk itt Szlovákiában most ebben a pár napban, hogy rendezett ország, de nem minden szegletéről mondható ez el. Zadielska Dolina. Ezek valamilyen utazáshoz köthető alkotások lehetnek. És csöpög az eső, fúj a szél, úgyhogy nem túl videós barát ez az időjárás. Lehet, hogy jobban tettem volna, ha én is hazautazok a többiekkel, de én úgy voltam vele, hogy még ezt a napot kimaxolom, és csak esti vonattal fogok hazautazni. És hát itt van. Ezek szerintem városok. Medzev, Jasov és egyebek. Tehát a utazást szimbolizálják, gondolom, ezek az emlékművek, de hát rájuk férne egy kis renoválás, egy kis újjáépítés, és akkor végül, de nem utolsó sorban, itt az autóbuszállomáson fogok elköszönni. Nehogy azt mondjátok, hogy a buszokat nem mutattam meg, jó nagy autóbuszállomás van, és jó sok autóbusz indul. Nézzük meg a táblát. Gyakorlatilag, ha erre ráközelítünk, akkor látható, hogy hát amennyiben nem látható, hogy nagyon sok autóbusz egymást érik az autóbuszok. Itt éppen mozog egy, épp áll be talán indulásra. Én pedig ezzel a képpel, ezekkel az autóbuszokkal fogok tőletek elbúcsúzni. Én nagyon köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Rikári voltam Kassáról, tartsatok velem legközelebb is, még próbálok ma egy-két videót, körbetekintőt vagy valami érdekeset felvenni, igazából már a komolyabb tervem nincs. Most viszont megyek, iszom egy kávét. Sziasztok! Tschüss!